Szombathelyiek. Szombathelyiek! Szombathelyiek. Szombathelyiek. Kevés hallgatóink, a Szombathelyiek család krónikáját halljátok. Itt Budapest. Elhelyezkedtetek vasárnapi ebéd utáni kávétokkal a kanapén. Takaró. Hügge! Némi böfi közben, még nem szorongva a könyörtelenül közelgő hétfő szürke kihívásaitól, belekukkolni készültök mások nyomorába. Feledve ezzel a saját tragédiátokat, egyben ráismerve arra, hogy a boldog családok mind hasonlók egymáshoz, ám minden boldogtalan család a maga módján az. De ezt Tolsztoj mondta. Vagyis írta. Mindegy. Nekem is vasárnap van. Kezdhetjük végre? Annyi dolgom van még máma. Csak tessék, kezdjék. Én is elnyúlok a kanapén. Jaj, ez a drága fiatalember! Szeretem a hangját! Milyen udvarias! Kicsoda ő? Ő a narrátor, Dédike, nem emlékszel? Nem! Már találkoztam vele? Hogy jaj, minden alkalommal itt van. Na hát, nem emlékszem. Pedig hasonlít a Neumann Andrisra, a sógorom volt. Ő volt a tanunk az esküvőnkön 1953-ban. Bészszínű öltöny volt rajta. Jól állt neki. Nagyon. Nem a ruha teszi ám az embert, hanem az, hogy hogyan viseli. Egyszerű vászonanyag volt, mert nyár volt. Olyan meleg, amilyen most szokott lenni nyáron. De az Andriska álomszép volt. Kellene már neked egy új cipő, Manó, ez vállalhatatlan. Aha. Ábeka, nem járhatsz így. Hát hogy néz ki ez a cipő? Az embert a külseje alapján ítélik meg. Hiába vagy okos, ha rendetlenül nézel ki. A tehenkülső a zűrzavaros belső tükre. Mondjuk ebben van valami. Persze, hogy van. De micsoda arcátlanság ez? Az én szövegemben ne szóljon bele még a narrátor sem. Bocsánatot kérek, gyönyörű Ilona. Csókolom a Krisztiángyát. Már itt sem vagyok. Jaj, ez a fiú. Hát nem tudok rá haragudni. Adj magad rá, Beka, mert nem viszed különben semmire. Legyen rendes cipőt, táskát, karórád. Igen, karórád. Van neked autós táskád? Nem járok autóval, nagy. Nagy baj. Vezetni kell, mit gondolsz? Ki is lehet esni ám a gyakorlatba. Nagyon helyes, hogy apád annak idején erőltette a jogosítványt. A kocsi károsítja a levegőt. Ugyan már! Egyetlen autó! Nem lehetsz villamosra? Hát mit fognak szólni? Teljesen elidegenedett vagy, Nagyi. Komolyan csak a fogyasztásban meg a külsőségekben látod a világot. Hát tényleg valahol mindezt csináljuk. Mit mondtál? Hogy én mit csinálok? Összeesküszik ellenem az unokám a megyemmel? Na, szépen vagyunk. Én vagyok az ellenség, mert én domestoszt vezek, ugye? Nem csak larnyos vizet használok a felmosikáláshoz, mert azt nem nevezném felmosásnak, amit te csinálsz, édes Juditkám, már ne is haragudj. Tisztaságnak kell lennie. A koszban betegek lesztek. Kit jelenthetek be a doktor úrhoz? Szombathelyinék, Tóth Ilona. De hát nem vagyok benne az előjegyzésben. Nézem... A főorvos úr a neurológiai osztályon invitált meg engem. Nem, ez a múlt hét, szerda... A barátnőm ügyét intéztem, hát hallatlanul kimasz volt az ügyintéző, mire a Horacek főorvos úr egyszerűen csak leszállott az égből, és... Igen, meg is van, be is van írva. És akkor rendre utasította azt a hárpiát, és beinvitált a főorvos úr, és... Igen, de 4-re van előjegyezve, és most csak 3:45 van. De természetesen meg tudja itt várni. Köszönöm, néni. Engedje be, kérem, Szombathelyinét. Szabad vagyok, nincs nálam senki. Ne kelljen várni. Jaj, hát mondom, hogy a főorvos úr egy igazi úriember. Doktor Horacek, Ottó vagyok. De talán már bemutatkoztunk Jobb egymásnak. kétszer, mint soha. Szombathelyiné, Tóth Ilona. Foglaljon helyet bátran, Ilona. Szólíthatom így? Jaj, persze. A mai fiatalok már köszönni sem tudnak. Elmegy mellettem a lépcsőházba, és még csak vissza se köszön.
Az Instagramon meg a Messengerben nem szokás köszönni. És ma már az internet meg a fizikai valóság könnyedén csúsznak össze a fejekben. Milyen széles látókörű főorvos úr. Biztosan sok emberrel beszél, rengeteg történetet hall. Ismeri az embereket. Ne szólítson kérem főorvosnak. Ez nem a kórház, hanem a magánpraxis. A Horacek úr teljesen megteszi. De lássunk is hozzá. Miben lehetek a segítség? Főorvos úr, nem jutok dűlőre az unokámmal. Nem olyan rég még olyan kedves, figyelmes, udvarias gyerek volt, és egy pillanat alatt olyan haszontalan fiú lett. Nyeglén beszél, félszavakat présel ki a fogai között, nem csak velem, az apjával is. Drága ruhája, nem csinál semmit, fogalma sincs, mi lesz a jövőben, csak kritizálni tud. Meg vagyok győződve róla, hogy a mennyem hergeli. Ábelka! Ábelka! Szoktál te mostanában olvasni? Mit mondasz, Hát Nagyi? nem figyelsz? Miért nem figyelsz? Igazán figyelhetnél a nagymamádra. Nagyon fontos az olvasás, hidd el. Hiába nem akarod meghallani, amikor... Nagyi, 20 éves vagyok. Majd olvasok, ha akarok, jó? Jól van, na. Ne háborodj fel mindenben azonnal. Olyan heves vagy. De hát fiatal vagy. Végül is ez a dolgod. Jaj, Nagyi, ne minősíts már örökké. Mi abban a minősítés, hogy azt szeretném, ha olvasnál, ha művelt lennél, ha tudnál a világ dolgairól. Tudok róla, ott az Insta meg a YouTube. Gyorsabban eljutnak hozzám a hírek, mint hozzád, ráadásul nem kell erdőt írtani. Meg a nyomdafest. Annak idején a tudás volt az előrejutás útja. Tanulás, olvasás, könyv. Nagyapáddal mi is annak köszönhetünk mindent. A szocializmusnak, amit manapság kommunizmusként emlegetnek. Nem csak mi jutottunk előre, hanem sokan. Milliók. Lett az embereknek lakásuk, fürdőszobával, trabantjuk, kisteltük. Be kellett fogni a szád. Most sem mondhatsz akármit, Manó. Lehet a művészeknek jót tett a nyomás. Sokkal rafkósabban kellett tolniuk meg. Sok dolog tilos volt, ez felfokozta az érdeklődést. Háború után mindenkinek nehéz volt, de aztán később, mikor nagyapáddal fiatalok voltunk, könnyebb lett. Nem volt olyan szabadság, mint most, nem utazhattál akárhova persze, de néha lehetett. Nekem életem kalandja volt Ráb-szigeten, Jugoszláviában. Miért most szabadság van? Nem áll, hogy az a szabadság, hogy 20 féle mindenmentes majonéz figyel a polcokon. Az nem, de az, hogy nem kell télen kimenned éjjel az árnyékszékre, vagy mégsem botozhat meg a földesúr a falu főterén, azért az mégsem mindegy. Most ugyanúgy vannak urak, meg döbrögik. Nem botoztatnak meg, csak megaláznak. Ha nem teljesítesz 150%-ot, meg elmarad az előreléptetés. Aztán mi lesz a hiteltörlesztés? Ábelka, neked igazad van, kincsem, de a valóságban, vagy szabadságban, vagy biztonság. Hát ma egyik sincsen, csak igazságtalanság. És amikor te fiatal voltál? Akkor is volt igazságtalanság, de akkor fiatal voltam. És az az igazságtalanság megédesült mára. Hány éves az unokája Iron? 20. És mi a meggyőződésének az alapja, hogy a maga megye hergeli őt? Egy követ fújnak, főorvos úr. Horacek. Bocsánat, Horacek doktor úr. Örökké azzal bántanak, hogy én állandóan vásárolok, úgy fogalmaznak, sokat fogyasztok. Még a megfogalmazásuk is ugyanaz. Tudom, hogy a mennyem felől fúj a szél. Hallgassa csak meg Ábelkát, főorvos úr. Jaj, nem régen még olyan tünemény volt az a fiú. Nem lehet valakit erőnek erejével pszichoterápiás rendelésre berángatni. Ó, főorvos, Horacek úr, nem kell ide erőszak. Majd eljövünk ketten önhöz. Van olyan? Persze, csoportos terápia. Előszeretettel alkalmazzuk. De tudja Ilona, annak magasabb a tarifája. Több figyelem, több energia, több szempont. Nem baj. Kerül, amibe kerül. Utána kell mennem. Mi történt ezzel a fiúval? Tetszik jönni újabb időpontra? Mi az, hogy? És ketten jövünk, Manu, Ábelkával. Ő az unokám, 20 éves, és komoly problémák vannak vele. Ide rendelni? Nem volt rendelés. Nekem az írják ki. Valami tévedés lehet. Elromlott az applikáció, de ma nem rendeltünk. Nem baj, megnéz, mi lehet problém.
Üljön le nyugodtan, végül is mindennapos vendég itt. Köszönök. Ránéz applikáció. No, még másfél perc van hátra a chit-chat részből. Srácok, mit szóltok a tegnapi meccshez? Ütős volt, mi? Hát az nem kifejezés. Zozinho úgy húzott el a szélen, hogy a védők állva maradtak. Azért nem ő a legélesebb kés a fiókban, ugye? Mondjuk én félidőben lecseréltem volna. Igazán kaphatna inkább Watson több játék lehetőséget. A tavalyi idény nem igazán volt az övé. Sérülések, eltiltások, de Maróni mester belé helyezte a bizalmát, ahogy én is belétek, és láss csodát, Watsontól tényleg szárnyal ez az együttes. Szerintem szenzációs találkozó volt a tegnapi. Így igaz, igazi focikára. Én sajnáltam Sánchez-t. A világ legjobb kapusa, nem rajta ment el a meccs. Ez a fránya gép sehogyan sem akarja felismerni a projektort. Na mi az? Az X generáción kifogott az USB. Érdekes! Nekem nem szokott vele gond lenni. Miért nem csatlakoztatod a kábelt egy másik USB porton keresztül? Feri pénzügyesként erősíti a csapatunkat, nem IT szakember. Mit mond a búgócsika Ferikém? Hol van az elakadás? A búgócsiga csak akkor mond valamit, ha kérdezem. Most nem kérdeztem. Akkor áll is proaktív üzemmódba, hogy ilyenkor ne csak passzívan gúbasszon, mint nyuszi a fűben. Megvan. El van törve a kábel. Amiatt volt a gebasz. De megoldjuk Bluetooth-szal. Felőlem, srácok, a macska farkát is megpörgethetitek a gép fölött 3-szor teli holdnál, ha az segít, csak most már lássatok hozzá. Lehet még az se segítene. Véget ért a chit-chat idő, már a meetingben vagyunk. Most már te vagy az új pénzügyi igazgató, Norbi, én meg Hát Ferikém, halljuk. Milyenek a számaink a legutolsó negyedében? Majd én vezetem a meetinget, Norbikám. Egyelőre ne pályázzál a helyemre, elégedj meg a Feriével. Jaj, Márta, Isten ments! A te nyomdokaidba lépni? kezdhetem. 17 másodperce arra várunk, Feri. Nos, Q3-ban 4,3 milliárd volt az EBITDA. Ó, te szent EBITDA, ki világunkat mozgatod. Bocsánatot kérek, mi ez az EBITDA? Earnings before interest, taxes, depreciation and amortization, EBITDA. Ki a világot mozgatod, ki energiát ad, fényt, s útirányt a cél nélkül tévejgő emberi létnek. És mekkora osztalékot fizettünk ki? A részvényeseket nem csak az osztalék érdekli, hanem az osztalék növelés mértéke is. Ó, szent osztalék, ki lehetővé teszed nekünk az újabb befektetést. 172 milliót. Nem rossz, de Q4-ben jobbnak kell lenni. Jobbak is leszünk. Meg tudjátok csinálni. Igen, meg tudjuk csinálni. A következő negyed évben még jobbak lesznek a számaink. Kifizettünk 125 milliót valami környezetvédelmi bírságra? Igen, de az csökkenti az adóalapot. Kifizetődőbb a bírságot megfizetni, mint levegőszűrőt építeni. Mi az a gigantikus szám ezen a szlájdon? Feri? A bérköltség. Az előző negyed évben nagy arányú béremelést eszközöltünk, mert kezdtek itt hagyni minket az emberek. Lemorzsolódás, távozz tőlünk, a turnover a mi igazi ellenségünk. Lojalitás, ó, szent lojalitás!
Javítsátok a munkakörülményeket, csökkentsétek a túlórát, szervezzétek úgy a munkát, hogy maradjon az embereknek magánéletük is. Ez egy multicég, nem szanatórium, szenvedélyünk a termelés, 5-kor nem esik ki a toll a kezünkből. Hús! Ferikém, számolt ki, melyikkel járunk jobban, a béremeléssel, vagy ha elzavarjuk az embereket fél évente egy wellness csapébre? Persze, Márta, hogyne, már számolom is. Látok fantáziát ebben a búgócsigában. Feltétlenül, Márta, feltétlenül. A te stratégiai gondolkodásod. A stratégia viszi előre a vállalatot, nem a mikromanagement. A vezető dolga, hogy döntsön, nem a napi ügyek intézése. Norbikám, meg vagy elégedve az új irodáddal? Abszolút, Márta, 110%-ig. Feri sajnálhatja ezt a szuper szobát, Dunára néző panorámaüveg, saját terasz, különbejáratú teakonyha, minden körülmény ideális a pénzügyi tervezéshez. Sajna nem élt a lehetőséggel, nem tudott élni a lehetőséggel. Még élhet vele? Ez a búgócsiga nem hülyeség. Ha szerinted nem az, Márta, akkor én lelkes tudok lenni. Először azt hittem, hogy megkattant a Feri. Gondok otthon, gondok itt. Gondolj bele, nem lehet könnyű neki a helycserés támadás. Eddig ő volt a te főnököd, most meg... A dolgok végül mindig a helyükre kerülnek. No, Norbi, no. Ha a búgócsigát piacra tudjuk dobni... Kereskedelmi forgalomba helyezzük, ahogy Feri mondaná. Vagy mondta volna. Virtuális asszisztens, mesterséges intelligencia egy gyerekjátékba építve. Búgó cica! Zseniális ötlet. Nagyon jó vagy, Márta. Tudom, Norbi. Az ötlet a Ferié. Vagy ki tudja már kié. Inspirálódunk, Norbert, inspirálódunk. És az EBITDA már biztosan a miénk. Vége a 9. epizódnak. Iratkozzatok fel a csatornánkra,